szeretet nevében nyitok ma be hozzá. Most is csak azért, mert küszöbön áll a nap, azaz egyetlen egy nap az évben, mely hivatalosan is a szereteté. 365 nap közül 364 a gondjaidé, a céljaidé, a munkádé, és a szereteté csupán egyetlen egy. És annak is az estéje egyedül. Pedig hidd el, fordítva kellene legyen. 364 nap a szereteté, és egyetlen csak a többi dolgodi. És még annak is elég lenne az estéje. Hidd el, kérlek, nem olyan ez a világ már régen, mint amilyennek Isten teremtette volt. Új teremtés játékát űztük benne mi emberek, és a játék veszedelmesen jól sikerült. Úgy elrontottuk ezt a világot, hogy néha már magunk sem ismerünk rá. Advent második hetében járunk, kicsit mindannyian új csodára várunk, és tán eszünkbe sem jut, hogy csodatévők lehetnénk mi magunk is. Engedjék meg, hogy szépíró Vasalbertünket kérjük, hogy vezessen bennünket a jó ösvényén, azon az ösvényen, melyen Krisztus elindul évről évre újra, hogy karácsony országává tegye árva kicsi Magyarország. Legyünk készek és nyitottak a szeretet, az áldás és az örök életet megtestesítő gyermek befogadására. Mert csak így mentődhetünk meg a pusztulástól. Karácsonyi vers. Elindul újra a mese. Fényt porzik gyémánt szekere, minden csillag egy kereke, 1001 angyal száll vele, jön emberek, jön az égből Isten szekerén a mese. Karácsony készül, emberek. Szépek és tiszták legyetek, súroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Vigyázzatok, ez a mese már nem is egészen mese. Belőle az Isten szeme tekint a földre lefele. Vigyázzatok hát, emberek, titeket keres a szeme. Olyan jó néha angyalt lesni, s angyalt lesve a csillagok közt Isten szekerét megkeresni, ünneplőben elébe menni, mesék tavában megferedni, és mesék tavában mélyen, mélyen ezt a világot elfeledni. Mert rút a világ, fekete, vak gyűlölettől fekete, vak, mint az emberek szeme, az égig sem láttak vele, pedig az égből lefele porzik már Isten szekere. Minden csillag egy kereke, 1001 angyal száll vele, az Isten maga száll vele, és csillagtükröt nyújt felénk, mesetükröt a keze. Szent tükrébe végre egyszer pillancsatok tiszta szemmel, Isten szemmel, milyen szép is minden ember szépségtenger, és mint a tenger csillagszemmel telve vagytok szeretettel. Tagadjátok, röstellitek, elfordulnak fejeitek, megvakultak szemeitek, szépségteket, jóságtokat nem érzitek, nem hiszitek. Csillaggyertyák fénye mellett Isten elé nem viszitek. Akkor bizony rútak vagytok. Szegények és vakok vagytok, ha szépek lenni nem akartok. De még így is, szegényen is, rútan, vakon,
Mégis Isten gyermekei vagytok. Rátok süti fényes szemét, elindítja fényszekerét, jó emberek játékszerét. Milyen kár, hogy áldó kezét nem érzitek, nem nézitek, és nem hiszitek már a mesét. A rútvilágnak gondja van, minden embernek gondja van, a sok angyalnak mind gondja van, és az Istennek is gondja van, mert mindenekre gondja van. És így múlik el a szép s a jó az ember mellől nyomtalan. És akkor hallgassatok meg egy mesét, Vasalvertnek az egyik karácsonyi meséjét, most nem azt, amelyiket a nagyapjától, hanem amelyiket a nagyanyjától tanult. Úgy mondom el, ahogy nagyanyámtól hallottam, volt annak idején egy múltba veszett régi karácsonyestén a kandalló előtt. Az ablakon kívül sűrűsödött már a szürkület, s rendre elnyelte a hólepte erdélyhegyeket. A kandallóban pattogott a száraz bükkfa, sárga fényt vetettek a táncoló lángok nagyapám bírsalmaszagú szobájának öreg bútoraira, s mi, gyerekek, ott hevertünk a szőnyegen, s folytott izgalommal vártuk, hogy megszólaljon a nappali szobában a kicsi ezüst csengettyű, s meghirdesse a karácsonyfát hozó angyal érkezését. Nagyanyám ott ült a hintaszékben, közel a kandallóhoz, fején fekete csipkefőkötő, térdein a vedlet bársonytakaró, s vékony fehér ujjai fürkén mozgatták a csillogó kötőtűket. Hol volt, hol nem volt, kezdte el a mesét. 7 országon túl, az óperenciás tengeren is túl, ott, ahol a kurta farkú malac túl, volt egyszer egy szegény favágó ember. Feleségével és 7 gyermekével ott élt a faluban egy nádfödeles kicsi házban, s vágta az erdőben a fát, napkeltétől napnyugtáig, hogy megkeresse családja számára a mindennapi kenyeret. De hiába dolgozott, amennyit csak tudott. Mégse volt öröm és békesség otthonában. Minden este, amikor hazaért, fáradtan, s letette az asztalra aznapi keresetét, a feleségéből csak ömlött a panaszkodás. Hogy ez rossz, hogy az rossz, hogy lám az egyik gonosz szomszéd így, a másik gonosz szomszéd úgy. És a szegény favágó ember nem tehetett egyebet, csak hallgatta a felesége panaszkodását, amíg a fáradtságtól elnyomta az álom, ott ültibe. Ahogy a gyerekek nőni kezdtek, rendre azok is eltanulták anyjuktól a panaszkodást. Panaszkodtak a tanítóra, a többi gyerekekre, a szomszédokra, annyit panaszkodtak ők is, hogy a falu gyermekei elkerülték őket. Senki sem akart játszani velük, amitől aztán még jobban neki keseredtek, olyan nagyon, hogy még csak nevetni vagy mosolyogni sem tudtak többé, hanem lógó orral jártak reggeltől estig. Mindez nagy szomorúságot okozott a szegény favágó embernek, különösen ha vidáman kacagó gyermekeket látott valahol, és igyekezett még több fát vágni, hogy több pénzt vihesse haza, hát ha attól elmúlik otthonában a keserűség. Még télidőben is vágta a fát fönt a hegyen, látástól vakulásig, derékig érő hóban, s annyira belekeseredett ő is a munkába, hogy még a karácsonyról is megfeledkezett. Karácsony estéjén ott érte a szűkület fönt az erdőben, akár csak máskor. Mikor már olyan sötét lett, hogy nem látta többé a baltája végét sem, nagyot sóhajtott, és elindult hazafelé.
és ahogy ott haladt a hóval lepett ösvényen lefelé a hegyről, egyszerre csak megpillantott egy kis töpörödött anyókát, aki egy irdatlan nagy rőzseköteg alatt görnyedezett. Hová viszi azt a sok fát, öreganyám? Kérdezte meg a favágó ember. Haza, édesfiam, felelte nyögve a kicsi öregasszony, hogy legyen mit tegyek a tűzre karácsony éjszakáján. Aztán miért nem küldi fel a fiát, vagy valami fiúnokáját? Kérdezte a favágó ember. Nem való az magának már egy ilyen teher? Nincs nekem senkim a világon, édesfiam. Azért, sóhajtott a kicsi öregasszony. Magam viselem a gondot, nincs akivel megosszam. Megesett a favágó ember szíve a töpörödött kis anyókán. Adja csak ide azt a terüt, mondotta jó szívvel. Majd én lecipelem a házához, csak mondja, hogy merre van. Áldjon meg a jóisten érte, édesfiam, álálkodott a kicsi öregasszony. Csak kövess engem, majd én mutatom az irányt. A favágó ember hátára vette a rőzseköteget, s mentek szótlanul lefelé az ösvényen. Elől a töpöri kicsi anyóka, s megette a favágó ember a rőzsével. De el se érték a falu útját, amikor az öreg asszony hirtelen csak letért az ösvényről, egyenesen vég, az ember nem járt a sötét szálerdőbe. Csodálkozott a szegény favágó, de szólni nem szólt semmit, csak cipelte a nagy rőzseköteget az asszony nyomába. Bent aztán a sötét szálerdőben egyszerre csak kicsike tisztásra értek, és a kicsike tisztás közepén ott volt egy kicsike ház, olyan kicsi, hogy majdnem tetejéig bélepte a hó. Talán nem itt él, ijedt meg a favágó ember. Még medvének is rossz lett volna, olyan madár nem járt a hely volt ott az a nagy erdőség közepén. Én bizony itt, felelte a kicsi öregasszony, és már nyitotta is a szűk kicsi ajtót. Hozd be igyenest a házba, ha nem röstelled, mondta. Hadd gyújj csak magamnak egy kis tüzet a tél hidege ellen. A szegény favágó ember bevitte a rőzsét a kicsi házba, baltájával még föl is aprózta ügyesen, és a tüzet is fölszította a kemencébe. Fizesse meg a jó Isten, amit érettem, cselekedtél, hálálkodott az öregasszony. De azt mondd meg, édesfiam, hogy van, hogy karácsony szentestéjét nem a családoddal töltöd? A szegény favágó ember nagyot sóhajtott, és elpanaszolta a maga gondját, baját, hogy bizony az ő otthonában nem szokott karácsony estéje lenni, mert örvendezés helyett egyéb se járja, csak panaszkodás reggeltől estéig, s estétől reggelig. Csóválta a töpörödött kis öregasszony a fejét, azon, amit hallott, aztán csak azt mondta. Jót tettél velem, favágó ember, s jó tét helyébe jót várj. Hadd adjak neked valamit, aminek tán hasznát láthatod. Azzal csak fölnyúlt a polcra, és levett onnan egy kis nyírfa kérekből készült tégelykét. Oda nyújtotta a favágó embernek, és azt mondta, vidd ezt magaddal, édesfiam, és ha hazaérkeztél, kend meg a balzsammal, amit ebben találsz, a feleséged szemét, és a gyermekeid szemét. A többit aztán majd meglátod. De várj még, várj egy szempillantást, tette hozzá. Azzal előkotolt a sarokból egy likasszsákot. Vidd ezt a likasszsákot is magaddal, és ne törődj azzal, hogy van-e benne valami, vagy nincs. Majd, ha bekented mindnyájatok szemét a balzsammal, akkor kioldhatod a zsákot. Addig nem. Most pedig eredj békességgel.
A szegény favágó ember zsebébe dugta a nyírfakérekből készült kicsi tégeit, és még alig a zsákot is a vállára vetette, csak hogy kedvébe járjon az öregasszonynak. Aztán illedelmesen elköszönt, kilépett az ajtón, és elindult a sötét téli éjszakában hazafelé. Fúrta azonban az oldalát erősen a kíváncsiság, hogy mi lehet abban a kicsi tégelyben, meg a likasságban. És így aztán, amikor beért a fák közé, csak megállt, elővette zsebéből a kicsi tégelyt, felnyitotta a födelét, belenyúlt, az ujjával megkente mindkét szemét az öregasszony balzsamjával. Hát csodák csodája. Amikor újra kinyitotta a szemét, úgy meglepődött, hogy még a lélegzete is elállt. Mert a kicsi tisztás helyén nagy, széles tisztás volt. És a széles tisztás közepén nem kicsike fakunyhó, hanem egy gyönyörűséges, szép, kacsalában forgó tündérpalota volt. És a tündérpalota aranyos kapujában nem egy töpörödött anyóka állt, hanem egy szépségesen szép karácsonyi angyal, maga az Úr Jézus karácsonyi angyala személyesen. Ki tudja, meddig állt volna ott eltátott szájjal a fák között, ha eszébe nem jut a vállán csüngő likasság. S hát, ahogy oda néz, nem likas zsák volt, az sem többé, hanem aranyfonálból szőtt, gyönyörűséges zsák, színültig tele almával, dióval, karácsonyi kaláccsal, selyemfőkötővel, hímzett ködmönkékkel, patkós csizmácskákkal. Olyan nehéz volt ott az a sok karácsonyi ajándék a vállán, hogy meggörbett alatta. Futott is haza a szegény favágó ember nagy örömében, ahogy csak a lába bírta. Asszony, gyerekek! Esett be ajtóstul a házba. Ide nézzetek, mit hoztam! Azok néztek rá nagy savanyúan, az asszony meg a gyerekek, de nem vidult meg az ábrázatuk. Mit? Hát mikor zsákot? Dobogta az asszony. Bezzeg a szomszédék, karácsonyt ünnepelnek, nekünk még a morzsájukból se jut. Egy pillanatra megijedt az ember, de aztán előkapta zsebéből a kicsi tégelykét, és nagy gyorsan bekente az asszony szemét, meg a gyermekekét, avval a csodálatos balzsammal. És hát egyszerűen csak megvilágosodott körülötte a ház, mintha 1000 gyertyát meggyújtottak volna. Mosolygott az asszony, kacagtak a gyermekek, és körül ugrándozták nagy örömmel. Jaj, de szép aranyzsák, kiabálták. Oldja meg, édesapám, hadd lássuk, mi van benne. És az ember letette a nagy aranyzsákot a padlóra, megoldotta a száját, s rendre szedte ki belőle a sok gyönyörűséges holmit, piros csizmát, selyemkendőt az asszonynak, birkabőr ködmönkét, patkós csizmácskákat, mind a 7 gyereknek, kosárra való aranyos kalácsot, piros almát, ezüst diót. Volt akkora öröm a házban, hogy még a cirmos cica is táncra kerekedett. Annyi sok jó van itt. Hadd osszuk meg a szomszédainkkal, mondta hirtelen az asszony. Azzal megtöltött egy kosarat kaláccsal, almával, karjára vette, s vitte át a szomszédokhoz. Az ember csak bámult, de ilyesmi még nem történt soha. De ámult ám a falu is, mert attól a naptól nagyot változott az élet a favágó ember házatáján. Nevetés és nótaszó volt benne reggeltől estig, öröm és vidámság. Aki csak a közelébe vetődött, nem győzte dicsérni a szíves vendéglátást. Úgy megkedvelte mindenki a favágó embert, hogy még a falu bírájának is megválasztották, és azóta is boldogan élnek, ha csak meg nem hódtak. Azán, itt a mese vége, fuss el véle. Egy
pillanat csönd volt nagyanyánk meséje után. Aztán Margit húgom, aki csak 5 éves volt akkor, felsóhajtott nagyanyánk lába előtt a szőnyegen. Én is szeretnék abból a balzsamból, nagymama. Nagyanyánk rámosolygott huncutkásan a kötőtűj mögül. Semmi se könnyebb annál, lelkecském, felelte. Se adott a jó angyal minden emberfiának egy csipetnyit belőle, még a születése napján. Csak néha bajos megtalálni, mert eldugta jól, hogy kár ne essék benne. Hajolj csak közelebb, te! Hadd nézzelek meg, ne csak! A tiédet oda rejtett el a füled mögé, oda hát! És a tiédet is fordult felém. Nyújjatok csak oda az ujjatokkal a fületek mögé, és keressétek meg ügyesen. Ott, a fületek meget. Kicsikét fentebb. Ott, na, éppen ott. Érzed az ujjad bögyivel? Na csak, dörzsöljétek meg a szemeteket vele szaporán, de ugyanazzal az ujjatokkal vigyázzatok ám. Úgy, na, csak dörzsölgessétek. Dörzsöltük ujjunkkal, szemünket mind a ketten, s hát egyszerre csak, mintha varázslat történt volna. Megszólalt a másik szobában a kicsi ezüst csöngettyű. Akkor átdobbant tőle a szívem, hogy még ma is emlékszem rá. Fölszöktünk a szőnyegről, szaladtunk az ajtóhoz, kitártuk szélesre, aztán földbe gyökerezett a lábunk. A nappali szoba közepén 100 fehér gyertya fényében csillogva ott állt a mennyezetig érő karácsonyfa, olyan gyönyörűségesen szépen, amilyenhez foghatót nem láttam soha. A jó Isten tudja csak, miért jutott ma mindez újra az eszembe, fél évszázad után. Talán mert ideje lenne már, nagyon is ideje, hogy mindannyian megkeressük végre fülünk meget azt a csipetnyi kis balzsamot, amit nagyanyánk meséje szerint az Úr Jézus angyala eldugott oda. És ledörzsöljük szemünkből a rosszak látásának gonosz hályogát. Búcsúzóul egy nagyon kedves, versbeszedett kis történetet hadd mondjak el. Írója Szélyes Sándor, székely ember, aki 2005. december 5-én, egy évvel a szégyenteljes magyarországi népszavazás után írta meg ezt a kis versikét, és 40 nap múlva 74 éves korában meghalt. Ezért kellett megírja ezt a verset. Székely karácsony. Hóba temetkezett csíki havasokon, Áron áll magában, fenn a madarason. Uram, fohászkodik, fiad megszületett, karácsony este van, hogyha megteheted, te, aki rendezed ezt a nagyvilágot, juttass nekünk is egy kis boldogságot. Hallottalak, Áron, de nem mondtad kinek? A népemnek, Uram, szegény székelyeknek. Az Úr kicsit hallgat, majd így szól. Te, Áron, jó kedvemben kaptál, legyen úgy, nem bánom. De még mielőtt a kérést teljesítem, valamit meg kéne magyarázzál nekem. Én a székelyekről hallottam eleget. Mondtak már rólatok hideget, meleget, tudom, hívők vagytok, sokat imádkoztok. Ám szidásomban is világelsők vagytok. Hallom, magatokat székelynek valljátok, s kiválasztott népem neveit hordjátok.
Áron, Ábel, Mózes, Dániel és Dávid, a teljes Biblia, vissza Ábrahámig. Ha jól meggondolom, szinte már úgy vélem, hogy Csicsó Názáret, s Ditró Jeruzsálem. Aztán, ha jól értem, magyar a beszéded, s mégis a székelyek boldogságát kéred. Miféle náció, ha a nyelve magyar? Ó, Uram, szólt Áron, a széke is magyar, csak egy kicsivel több, úgy 3 vagy 4 fokkal. Ott állt a sok fenyő, keményen vigyázva, gyertyák pislákoltak 1000 csíki házban, megkondult csíksomjó, Máriás harangja, s szelíd korholással szólott az Úr hangja. Jól van, Áron fiam, és most tartsunk rendet. Ez a kicsivel több megmagyaráz mindent. Én megértettelek, és most értsél meg te is. Kicsit. Ezért több a szenvedéstek is. Nostras voces, lluvias de pecado, supplici, conversione dicente.
continuiamo a pregare.